három kis malac. Az első malac megszólította a Szalmász bácsit. Szalmász bácsi, add nekem a szalmádat, hogy hisztek belőle hát. Az embernek megtették a kis malac, odaadta a szalmát, és még segített felépíteni a és arra tévedt a lopus, eltépett a szalmájévé, és túl nem kiabált. Gyerek ide, kis malac! Hogy kapcsolod be? Ha nem jössz ki, széd velem a házikóba. Lompas, farkas, fekete, engem ugyanak a be. És három kis malac boldogan élt. Három. Elfutta a szalma házikót, a farkas. És a macska kalapját is, és a virágokat, és a lepkét is. És a három kis malac boldogan éltek. És egyszer a másik malac szólította ilyen bácsi. Nekem az ilyenek. Építsék belőle a házikót. Az embernek megtetszett a kis malac, odaadta a ilyent, és még segített építeni a házikót. Anya, ez mi csak? Az szalma. Szalma? És szalma házikóba, másik szalma házikóba. Boldogan élt a három kis. Csak egyszer csak megjelent arra a lombos farkas, és csúnyán kiabált. Gyere ide, kis malac! Hogy kapcsolok be? Ha nem jössz ki, széd velem a házikóba. Lombos farkas fekete, nem mosolyog, nem kap be. Farkas tépte, marcsongolta a házikót. Csak egyszer csak ott a szétszette, akkor csak másik megszólította Téglász bácsit. Téglász! Nem. Téglász bácsi. Add nekem a téglázat, hogy építsék belőle házikót. Az embernek megett. Igen. A másik ismert megszólította. Téglász bácsi, Téglász bácsi, add nekem a téglázat, hogy építsék belőle házikót. Az embernek megtetszett a kis malac, odaadta téglát, és meg segített felépíteni a házikót. És a kis malac a deszka házikót. A farkas fekete, minket ugyan nem volt. És három kis malac boldogan élt, faszártól. Meglátogatják őket az óvodás farkas között. Itt a vége, fusszelvéle, csak jön meg az osztályvége. Ha befejeztem a messzit, most már megyek viszi.